és hát hozzá kell tenni, hogy ugye 11 helynyi és 11 pontnyi a különbség a két csapat között, de mondom, ettől függetlenül, hogyha csak a nagyon konkrét tényt nézem, a legutóbbi 5 Budapesten lejátszott találkozóból a Szombathely, és ebben azért van kupa és van ligakupa meccs is. A 3-at a szombathelyiek nyertek. Én azt gondolom, hogy talán a legemlékezetesebb még az ideiglenes otthonban a Puskás Ferenc stadionban lejátszott egy évvel ezelőtti találkozó, amikor a Hali simán 3-0-ra elgázolta a Ferencvárost. Akkor játszott ugye Halmosi Péter, aki most nincs, és játszott Ugrai Roland is, aki még gólt is rúgott a Ferencvárosnak. Hát ma nem lennének boldogok az zöldfehér szurkolók, ha Ugrai a Fradi kapujába találna, mert Rocky szerez labdát, és Kukuruzovics próbálja meg visszaszedni tőle. Szomália. Illetve Lama, bocsánat, és most Szomália a labdával, az a csel megvan. Gera. Nagy Dániel kapja. Devecseri érkezett. Egynél több góllal épp azon az ominózus Fradi haladásmeccsen kapott ki a Ferencváros utoljára, az november 10-én volt tavaly. És ugye a Szombathely intézte el akkor a Fradit. Újabb ferencvárosi bedobás, 2 labdát is kap Szomália. Pavlovics. Játékban és mentalitásban kell javulni a derbihez képest mindenképpen, sőt az utóbbi hetek teljesítményhez képest mindenképpen, mondta Tomás Doll. Csukic. Meglátjuk. Gera. Jól teszik a labdát. Lama. Érkezik, illetve érkezne Böde, de érkezik Rózsa is. Kivetődő a kapujából. Devecseri. Nagy Olivér. Szomália lépett oda szabálytalanul. Fehér. Gyorság. Mateusz vissza. Gera nagyon szépen teszi a labdát, aztán ott kap egyet hátulról. És Böde elől szedi össze Dvorsák a labdát, aztán Gera. Dvorsák. Rocky. Ez viszont szabálytalan. Pavlovics. Nagy Olivér. Devecseri érkezik. A labda pedig róla megy ki. Ezt jelzi Nagy Dáns, az asszisztens is. Ferencvárosi bedobás. Gera. Csukic. Kukuruzovics. Pilaver. Csukic terelgeti a labdát. Lama. Kukuruzovics. Kukuruzovics, ott marad nála, de még tovább teszi. Lama, ő is lerakja Nagy mellé. Az első kapu felé irányuló, de a játékteret a kapu mellett elhagyó lövés láthattuk. Itt pedig Tomás Doll és Rárzson Dick. Mert Tamás már a technikai zónájának határán. Mateusz érkezik. Pavlovicsnak kell aztán segíteni, Mateusz pedig óriásit esett a hátára. A térdét is fogja. Nézzük csak. Aha. Igen, nem volt túlságosan szép, ott ki támasztotta őt Szakály. Ezeket azért nem árt majd észrevenni a mérkőzés során. Szép labdaszerzés, és Böde próbál lefordulni. Vissza tudnak zárni a vendégek. Az 5. percben járunk, Rózsa a labdával, aztán Fehér. És jön Iszla is. Fehér. Dvorsákot választja. És most Rocky felé az indítás. Pavlovics.
Dilaver, kicsit könnyelmű, Nagy Olivér viszont lekészíti a labdát, Dilaver megy visszajavítani, vagy próbál javítani, Dilavert sikerül becsapni. A visszatett labda veszélyesen jött Nagy Olivérnek, viszont Csukics érkezett, és aztán lendületből viheti a labdát. Böde. Csukics. Gera. Szomália kapja is, és üres előtte az út. Iszlai vált ki rá. Szomália húzza meg. Szomália még mindig. Szomália beadása nem jó. Mehet tovább. Nagy Dániel volt az, aki segített, aztán ő nem tudja lekezelni a labdát. Az Osnabrück csapatától tért haza Nagy Dániel. Rocky és Pavlovic, elpattan a labda. Jön Mateos. Csukics. A szép Kukuruzovic. Iszlai. Kukuruzovic. Lamát próbálta volna játékba hozni, és aztán nagyon kellett az a mentés. Kukuruzovic. Gyurján volt az, aki visszazárt. Dilavert sikerült megkerülnie Szakálynak, jól is játsza meg a labdát. Fehér. Devecseri. Nagy Olivér. Nagy Olivér, Szomália és Nagy között megy el, meg Nagy Dániel között, aztán Devecserit választja. Iszlai. Csukics szabálytalan. Szombathelyi szabadrúgás következik majd. Szakály került le a földre. Már Fehér a labdával. Varsák Simmer is játékba avatkozik. Nagy Olivér. Még pécsiként tudja, hogy milyen meccset nyerni az Üllői úton. Szakály és Csukics megy vele. Szakály kicsit sokáig fedezte a labdát Pekére, ez pedig elpasszolja Szomália, viszont szabadrúgást kap a Ferencváros. Dibusz először ér labdához. Ő végezheti el a szabadrúgást majd a 8. percben az első félidőben 0-0-nál. Iszlai. Nagy Dániel. Belelép a labdájába, Devecseri. Szomália dobhatja majd be. Gera. Kukuruzovic. Dilaver. Lama. Dilaver. Kukuruzovic. Pavlovic. Csukics. Nagy Dániel Lamának teszi a labdát, Böde. Nagy, ott a lövés, kapufa! Lama ballal mentett a kapufa. Szépen játszott a Ferencváros. Pavlovic. Itt most viszont Iszlaiék gurigázzák ki Szomáliáékat. Szomália és Nagy. Szabad rúgás. Kifelé mutatja Fábián Mihály. És csendet kér, a csendre int Igera Zoltánt. A 9., ez a 10. percben tehát egy kapufa, amit fel lehet jegyezni.
Szakály fejeli fel a labdát, Trocchi megbújik egyelőre, Szomália és Pavlovics nagyon figyel rá, viszont Nagy Olivér elhozza a labdát, Nagy Olivér és Dibusz. Nem engedi ki, szöglet lett volna, de ezért vetődött Dibusz Dénes. Szomália. Böde felé a labda. Ezúttal Dvorsák jól helyezkedett, Schimmer. És szabadrúgást kap Dilaver. Gyurján elégedetlenkedik, egy kicsit csimbe jött neki a labda. Gera. Lama. Nagy. Hosszan teszi maga elé Gera Zoltán, de szép játék volt ez is, ez a kidobás pedig Szomália elhozza bizony. Nagy Olivér csúnyán néz Rózsára. Ott a beadás, ott a fejes felé. Gera. Érződik, hogy egy hét alatt igyekezett fejben rendbe tenni a társaságot Thomas Doll. Ezúttal Gera fejese került el a kaput. Rózsa nem sieti el. Pavlovics vissza, Gera. Kukuruzovics. És Dilaver csatlakozik a támadáshoz. Pavlovics. Szomália. Mateos. Pavlovics. Kukuruzovics. Gera. Kukuruzovics kapja vissza. Kicsit messze pattan tőle a labda. Aztán Gera begyűjtheti. Bödéhez pattan. Böde. Dvorsák mellett. Dilaver. Kukuruzovics. Csukic. Pavlovics. Szomália. Gera. Ezt most elméretezte Gera Zoltán. Iszlai csúszott oda. Marad a Ferencvárosnál a labda. Kukuruzovics a bedobással. Aztán Mateos. Csukic. Nagy. Szomália. Járatja a labdát a Ferencváros, de egyelőre nagyon nem jutnak előre, aztán egy nagyon szép keresztlabda Lamának, mértani pontosság, aki jó is veszi le a labdát. Gera indult volna, nem kapott labdát, jön Csukic, Csukic. Aztán fehérben akad el a labdája. Gyurján nem tudja elhozni, beszorul a haladás, viszont azért a kontrákra nyilván oda kell majd figyelni a hazaiaknak. Devecseri, Nagy, nem próbálja átpörgetni Szomáliát. Nem jön össze. Nyomokban van csak a labda a haladásnál, és Lama kap megint egy szép indítást Kukuruzovicstól. Lama. 16-oson belül a beadás. Fehér tisztáz. Böde várta bent a labdát, laposan jött befelé középre. Még Devecser is azért ott biztosított. Az első szögletet rúgja a Ferencváros. Dilaver. Az Rózsáé. Szépen nyújtózkodott Rózsa Dániel, és le is húzta a labdát. Trocchi és Pavlovics helyzeti előnyben, sőt magassági előnyben Pavlovics. Dilaver szépen fejeli oldalra, Lama indulhat. Megy Gera is középen. Fehér, Nagy. Nem tudja tovább pöckölni a labdát, így aztán Iszlai. Nagy Olivér. Gera csúszott oda, megoldotta Nagy Olivér, sőt Fehér is.
Pavlovicsnak nem nagyon volt más választása, mert nagyon közel volt Rocky Dibusz kapujához, így inkább visszarúgta a mezőnybe. Devecseri. Csukics. Könnyelmű, Iszlai szedi el, Szakály. Csukicsot kell figyelmeztetni. Szakály. Jól láttam, akkor ő kerül a földre. Igen. Megint Szakály Attila, el is találja Csukics. Szombathelyi szabadrúgás, tehát ez azért veszélyes is lehet. Nagy Olivér a labda mögött. Dibusz. És már Dilaver. Lama. Lama a vonal mellett. Lama szép csel. Kukuruzovics. És Csukics. Szomália. Gera veszi észre. Szomália. Böde 16-oson belül. Böde. Ezt a mindenit. Gera. Szép jelenet megint csak a 17. percben. Megcsinálja a helyet, és még rántanak is egyet rajta, nem találja el jól Gera Zoltán. Nagy Olivér csúsztat, Pavlovics. Devecseri. És megint Pavlovics. Iszlai is leveszi a labdát. Iszlai. Devecseri. Űzik, hajtják most a vendégeket a ferencvárosiak, az pedig úgy szabadrúgás lesz. Bizony. Iszlai tartotta meg jól a labdát, illetve tudták csak szabálytalanul szerelni, íme. Csukics. Kukuruzovics. Gera teljesen üresen veheti át a középpályán, és középen labdát, aztán kitolja oldalra. Kicsit hosszú Dilavernek. Elnézést is kér. Még Dilaver is Gerától, mert talán arra számíthatott. Az Angliából volt hazatérő klasszis, hogy közelebb lesz a vonalhoz majd. Balbeck. Gera kap szabadrúgást. Dilaver és Kukuruzovics. Kukuruzovics. Dilaver. Pavlovics. Nagy Dániel Devecseri mellett. Nagy Olivér. Kockázatos. Lama. Lövés. Kukuruzovics mellé. Lama szépen gurítja le. Nem találja el igazán jól Kukuruzovics. Rózsa. Szabálytalan volt a légi bemutató Szombathelyi részről, így aztán Csukics kaphat szabadrúgást. Kukuruzovics. Szomália. Pavlovics. Mateos. Pavlovics indul. Szomália. Szomália így kapja vissza. Szomália. Még mindig Szomália. Rózsa. Sokáig cipelte.
a brazil, és aztán nem találta el jól, de még majdnem így is. Odaért Guerrához a labda. Szakály szépen teszi tovább, Nagy Olivér. Nagyon kellett Mateos mentése, mert Rocky ment. Nem ment át a labda, elnézést is kért Nagy Olivér. Lehet, hogyha egy gondolattal hamarabb teszi tovább. Tehát ugye a ha-val kezdődő mondatoknak nem sok értelme van. Gera tovább tolja, Csukic. Lama. Böde. Csukic. Megpattan, szöglet. Nyom a Ferencváros. Eltelt az első 20 perc a mérkőzésből. 0-0. Itt van még egyszer Csukic lövése, és ott egy védő fejéről pattan fölé a labda. Rózsa saját ötösén belül abszolút úr. Kotics. Szakály. Rálépett a labdára, és ugye el is veszíti a adás, és a Fehér. Neki kellett keresztezni, szépen engedte el maga mellett, maga elé Böde a labdát. Bedobás után már Lama, aztán megy Nagy a labdáért. A labda egyelőre Nagy Dánielnél nem azt csinálja, amit a játékos szeretne, legalábbis eleddig. Rózsa Dániel pedig hát ezúttal sem sieti el a dolgokat. Miért is tenné? Nagy, és jó fejeli vissza, Fehér, Csukic. Viszont szép labdaszerzés, és aztán Kukuruzovic szereli Jagodicsot. Lama. Szomália. Kukuruzovic. Lama. Kukuruzovic. Dilaver. Kukuruzovic, jól visszazárnak a szombathelyiek. A játékvezető is labdába ér, aztán így jó egyébként. Rózsáig pattan vissza a labda. Összepacsizik Gera és Fehér. De Gera azután, hát neki nem, nyilvánvalóan ez nem újdonság, de nagyon határozottan csúszott. Böde. Gera. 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 Gera fordul vissza. Gera. Gera. Rózsa. Ez már eltalálja a kaput a 24. percben. Dibuszik kerül vissza a labda. Dilaver és Lama. Mateos, Kukuruzovic. Két szombathelyi között próbálja megcsinálni, ezt a Szakály rántja vissza. Kap egy szabad rúgást. Az FC Zürichből érkezett a Ferencvároshoz a svájci horvát állampolgár. Aztán Gera elveszíti a labdát, Rocky, talán először ér labdához, és kap egy szabad rúgást. Fehér. Devecseri.
Pavlovics, az azért nem annyira jó. Ott a lövés, megpattan, odalép Mateusz. Pavlovics elég röviden tolta vissza. Pont Szakály elé. Böde! Schimmer érkezik. És némi szerencsével ott maradt a labda. Nagy Olivér. Szakály, Gera megy utána. Szakály, Nagy Olivér. De becseri. Dorsák. Schimmer. Gyurján becsapja Lamát. Aztán jól is teszi oldalra. Ott jöhet a beadás. Szomália és Gera. Majd Lama. És nagyon szép labda kihozatallal jöhet a Ferencvárosi kontra. Lama nyargalhat. Megy Böde középen. Lama. Ez így nem. Középen bent lemaradtak a beadásról. Roland Lama. Úgy tűnik, hogy azért nagyon beilleszkedési gondjai nincsenek. Rocky milyen szépen vette le a labdát, aztán Szakály. Ő meg egy kicsit sokat várt. Csukic. Gera. Szomália. Még mindig Szomália, aztán kap egy szabadrúgást. Szakály még egy kicsit meg is térdelte én brazil gyomrát. Nem kell ápolni. Még egyszer. Iszla is, ez még nem. Aztán valahogy a labdát elad, és ott igen. Csak biztos, ami biztos. Viszont Szomália újra talpon. Szomália, Nagy Olivér mögött. Nagy Olivér jó helyezkedik. És el tudja rúgni Nagy Olivér. Kukuruzovics. Szépen hozta el a labdát Rocky elől. Csukic. Nagyot szólt. Csukic még mindig, és aztán kap egy szabadrúgást. Gera már hiába lövi el. Jár is a taps, egyébként jogosan teszem hozzá. Vladan Csukic is rettentően szeretne bizonyítani. Jagodicsal szemben volt az adok-kapok. Kukuruzovics, Gera és Mateusz. És azért ott van Csukic is. Azért az ő rugó technikája sem megvetendő. A 29. percben tehát szabadrúgás. Mateusz megpatog, mellé, szöglet. Hát nem rózsán múlt. Ez egészen biztos. Nem sokkal ment mellé. Megpattan a sorfalon. Kukuruzovics pedig mondja Szomáliának, hogy megy inkább ez a kapu elé ez a labda. Öklönz Rózsa. Nagy Olivér. És Nagy Dániel. Szabadrúgás lesz majd kifelé. Iszlai. Fehér. Nagy Olivér vissza, Iszlai. Rocky. Pavlovics. Szakályról ment ki a labda. Illetve Gyurjáról, bocsánat.
És Szomália végezheti el a bedobást. Eltelik az első fél óra, ferencvárosi lehetőségek, de 0-0. Dvorsák. Csukics. Nagy. Devecseri lép oda határozottan. Pavlovics. Mateos. Lama. Pavlovics. Szomália. Ez most nem volt igazán értékelhető megoldás, megmozdulás. Mateos. Visszarúgja inkább a mezőnybe, Devecseri. Pedig Gartner Tamás és Tomás Doll. Mindenki a maga-maga stílusában. Pavlovics kikíséri a labdát, majd aztán visszakapja Dibusztól. Csukics. Pavlovics. És aztán Szomáliát látja szabálytalannak az asszisztens. Devecseri a labdát fedezte. Szomália pedig megpróbálta megszerezni. Ezúttal nem sikerült. A ferencvárosi B-közép. Szomália fejeli vissza a labdát. Iszlai. Ez szép labdaszerzés. Tomás Doll pedig int egyet Gerának, hogy nyugalom. Nézzük csak. Labda is és láb is. Nagy Olivér. Elcsúszik. Pavlovics fejeli vissza. Jagodics. Rocky kap labdát. Les. És ez az, amire figyelni kell hátul a Ferencvárosnak, mert azért Rocky az a képességgel, ezt egyébként a Videóton elleni egy héttel ezelőtti találkozón is megmutatta. Az két olyan megmozdulása, amikor Calatayud bravúrja kellett. Ez, hogy a Videóton ne kapjon gólt. Mateos. Szépen szorítja vissza a haladás. A Ferencváros nem nagyon tudnak most utóbbi percekben támadást vezetni. Böde. Ezúttal viszont le tudja venni a labdát. Böde. Dilaver. Gera. Lama felé a labda. Lama! Elfejeli előle Fehér. Azért is megbecsülendő, mert Fehér azért egy olyan jó félfej alacsonyabb Lamánál.
Nevecseri dobhatja be a labdát a 35. percben. Gól nélkül változatlanul a záró mérkőzés. Villaver, Mateos. Čukić. Pavlović elég sokáig tartja a labdát, Iszlay fejeli vissza. Középen nincs senki. Mateos. Azonnal át a másik oldalra, Dilaver, Lama. Dilaver kapja. Dilaver, Čukić. Szomália. Gera. Szomália. Fölé. Szép labdát kapott Gerától. Szomália nem találta el jól. Az utolsó 10 percen belül most már az első játékrészben. Nevecseri csúsztatja tovább a labdát. Pavlović nem comázza tovább, aztán a Nagy Dániel húzza be középre, majd javíthat. Gera, Böde. Belelépnek a passzába. Sokat várt Böde Dániel. Az pedig egy remek labda Nagy Olivérnek. Ott a beadás, Dibusz. Rocky érkezett, hát ha meg tudja zavarni Dibusz Dénest. Ugye egy eladott labdából sok mindenki kerekedhet az ellenfél részéről. Eljutott a haladás a Ferencváros kapujáig. Pavlović. Čukić. Čukić tovább, még mindig cipeli a labdát. Čukić. Addig cipelte, amíg Rocky elveszi tőle, majd Lama és Dilaver közös erővel visszaszerzi azt. Dilaver. Lama. Eléri még a labdát a vonal előtt, nem éri el, fönt az asszisztens zászlaja. Ezúttal is Nagy Dániel volt szabálytalan, és Fehér végezheti el a szabadrúgást. Jagodić. Rózsáig kerül vissza a labda. Lama középre, Szakály. Simmer. Torsák. Komótosan hagyta el a labda a játékteret, újabb szombathelyi bedobás következik majd. Rocky. És Čukić. Jól teszi oldalra, és most Dilaver mehet. Üres a bal oldal teljesen. Most zárnak vissza Gyurjánék. Dilaver. Dilaver. Lama. Ez egy szabadrúgás lesz. Méghozzá a Ferencvárosnak. Úgyhogy egyen jobb, mint a bedobás. A Lama pedig épp szépen elindul fel, és Pavlović is érkezik. Ilyenkor ugye Čukić és Szomália marad hátul. Kukuruzović íveli majd középre a labdát. A 40. percben járunk. Lama. Szöglet. Szakályról megy ki a labda. Én jól számoltam, ez a harmadik ferencvárosi szöglet. Majd Kukuruzović ível be. Mateos fejel. Már leszálló ágban volt.
Thomas Doll tekintetéből azt bírom kiolvasni, hogy lesz mit mondani az öltözőben majd. Néhány perc múlva nagy fejeli fel a labdát. Csukic. Szakály. Nagy. Pavlovics. Mateos. Dilaver. Gera. Nem jut el hozzá a labda. Iszlai előzi meg. Rossz a labdája. És aztán Szomália. Előtte most tisztán üres az út. Át is viheti a felező vonalon. Kukuruzovics jön a labdáért. Kukuruzovics. Gera. Megint nem figyel Gera Zoltán, és megint szerelik. Pavlovics. Nagy Olivér. Aztán Gera javított, és az elszántság megint megsüvegelendő. Vel az utolsó 5 percen. Lama. Gera. Iszlai zár ki rá. Lama. Lecsúszik. Schimmerben akadt el a labdája. Nagy Olivér. És Szomália. Szomália nagyon megbízhatóan csinálja és teszi a dolgát, aztán a beadásai azok nem jönnek, de nem csak neki nem jönnek, hanem egyáltalán nem jönnek. Újabb szöglet. Kukuruzovics. Eddig Rózsa húzta le a labdákat, megint Rózsa öklöz. Dilaver. Gera megállítja a játékvezető, ellen marad egy Szombathelyi az 5-ösön belül. Fehér az. Na, jól látom, nézzük csak. Aha, igen. Saját játékostársával, Devecserivel ütközött. A 43. percben Kukuruzovics, Lama, Dilaver, Kukuruzovics, marad a labda a Szombathelyi kapu előterében, már el is végzik a ferencvárosiak a bedobást. Kukuruzovics, Böde, belelépnek a lövésébe, hiába fordul rá. Kukuruzovics. Gera. A 16-osról belsővel a kapu fölé passzolja a labdát. De ez is helyzet volt. Még ha nem is ordító. Rózsa. Nagy fejeli vissza a labdát. Iszlai. Pavlovics fut. Szomália. Mateos. Mateos. Pavlovics. Csukic, és Rokki szerez labdát, és kap egy szabadrúgást. Sárga lapot reklamálna. Ha lenne a játékvezető, biztos adott is volna. Nagy Olivér, a két nagy. Olivér kap szabadrúgást.
Tervek szerint nem lesz ráadás, így körülbelül 15 másodperc van hátra a rendes játékidőből. Félidőben Schimmer. Dilaver. Gera. Iszlai lép vissza. És lefújja a játékvezető, tehát valóban nincs hosszabbítás.